Mindenki, aki 3-án, 12-én, 21-én vagy 30-án született, vagy 3-as életúton van, ez a videó nektek szól. A 3-as a Jupiter bolygóval rezonál, és kommunikációs szám. Ő a tipikus szélszes, aki el tudja adni a dolgokat, aki ki tudja magát dumálni a nehéz szituációkban. Iszonyúan jól bánik a szavakkal. A médiában rengeteg 3-as van. Általában műsorvezetők vagy rádióbemondók, mint például a Vadon Jani. Tudtad, hogy a humoristáknál ez a szám fordul elő leggyakrabban? Pont azért, mert ő a vicces, még ha sokszor nem is szándékosan. Meg tud nevettetni másokat, és mellette nem lehet unatkozni. Ez főleg azért van, mert a kreativitás száma is a 3-as, és gyűlöli, ha valami monoton. Nem szereti húzamosabban ugyanazt csinálni. Állandóan vannak ötletei, és ez az a szám, aki szeret új dolgokat tanulni. Mivel a 3-as szám az intellektussal és a logikával is erősen összefügg, ezért gyakran megtalálható akár sakkjátékosok és akadémikusok között is, mint születési szám. Például híres sakkjátékos Magnus Carlsen, vagy a magyar Nobel-díjas Gábor Dénes. Arra kell figyelni, hogy minden pozitív tulajdonságnak, amit a 3-asok hoznak, ott állnak a másik oldalán a negatívak. A kritika, a pletyka, vagy amikor nagyon kiegyensúlyozatlan, akkor olyan szituáció is fennállhat, hogy egyszerűen nem bírsz megszólalni. És ha tetszett ez a videó, akkor kövess be a csatornámat, és írd meg kommentben, melyik számot elemezzem következőre.